FINA Bureau Master Liaison, I can only repeat what I have already told many times to my friend Tamas Garfas and all the members of the committee. The organization of the World Master Championships is amazing. Remény. Szuper. Gyakran háttérbe szorul az úszás miatt. A FINA sok kemény munka és sok remény. A szenegáli származású dr. Mohamed Diop a sportnak szentelte életét. A volt úszó lentről kezdte, de kitartó munkával és elhivatottsággal mára-már a Nemzetközi Úszószövetség, a FINA döntéshozó testületének a tagja. A 17. vizes világbajnokság kapcsán több hetet töltött Budapesten, és úgy tűnik annyira megszerette, hogy hosszabb távú tervei is vannak a magyar fővárossal. I would like, President, to recommend to the FINA Bureau to organize regularly the Master Water Polo Tournament on Margaret Island. Tem fé, não também viver sem medo e confiança, não era mais risonho. Olhar de nós criança, da torna a brilhar de inocência, e na noite se esgritaiada, temporal talvez também não. J'ai plongé dans l'eau il y a exactement 46 ans. Először pontosan 46 évvel ezelőtt ugrottam fejest a vízbe, mert az egyik testvérem beteg volt, asztmája volt, így hát belevágtam. Elkezdtem edzeni, és megmásztam az összes lépcsőfokot. Csibeként kezdtem 1972-73-ban, ami odáig vezetett, hogy 79-ben életemben először tagja lettem Szenegál nemzeti válogatottjának, 15 évesen. 15 éves voltam, junior. Emlékszem, elefántcsontparton úsztunk. Számomra ez igazi öröm volt. És aztán így folytatódott egészen 82-ig. Et après, ça a continué comme ça jusqu'en 82, où ça a été un peu plus difficile. Ça a été mon premier record du Sénégal. Je venais d'être recordman du Sénégal à 18 ans en faisant 58 secondes au 100 mètres nage libre. Ekkor volt az első szenegáli csúcsom 18 évesen, 100 méteres gyorsúszásban 58 másodperces eredményt elérve. És sajnálatos módon nem volt többet úszodánk, mert az egyetlen hely, ahol edzhettünk, az egy magántulajdonban lévő úszoda volt, és nem mehettünk többet oda. Így volt egy kis 3 évig tartó szünetünk 85-ig. És 85-ben újra neki tudtunk fogni, de csak 4 úszóval, ugyanabban a magánúszodában. A célunk az volt, hogy legyen egy nyilvános úszoda. Ez a harc 15 évig, 85-től 2000-ig tartott, amikor is Dakarban megnyílt az első úszoda. Időközben sikerült érmeket szereznem, különösen egy emlékezetes az afrikai játékokon, ahol általában a magrebi országok úszói álltak dobogóra, tehát ez valami igazán különleges dolog volt. Azonban 1987-ben, amikor ezt az érmet nyertük, akkor sem volt őszinte mosolyunk, mert továbbra is saját úszodát szerettünk volna. Tehát mondhatjuk, hogy ez egy nagyon-nagyon hosszú út volt, és hát én így folytattam az úszást egészen 99-ig. Amikor 2000-ben az úszoda megépült, azt mondhattam magamnak, jól van. Főleg, hogy voltak fiatalok, akik már ott tolongtak mögöttem. Azt mondtam magamban, itt abba hagyhatom, és talán segíthetem az úszást máshogy, mint a medencéből. Il faut que cette piscine-là arrive. Et quand elle est arrivée en 2000, j'ai pu me dire, bon, c'est bon. Surtout qu'il y avait un jeune qui montait. Et je me suis dit, je peux arrêter là et peut-être aider la natation autrement que dans la piscine.
je suis rentré dans l'encadrement. Je suis passé de nageur à président de fédération. On m'a même poussé à être... Egyszer csak bekerültem a rendszerbe. Sportolóból eljutottam a Szenegáli Úszószövetség elnöki posztjáig. Sokan bátorítottak, hogy legyek a szövetség elnöke. Később, 2004-ben már a FINA elnöke, az algériai Larfaoui úr egy közgyűlésen felajánlotta nekem, hogy legyek tagja az Afrikai Úszókonföderációnak. Nagy meglepetésemre az egész közgyűlés megjegyzett. 2004 óta tehát a konföderációnál vagyok, ahol különböző tisztségeket töltöttem be, a tagtól, a zónaelnökön és az alelnökön át. Jelenleg az Afrikai Úszó Konföderáció főtitkára vagyok. Président de zone, de vice-président et maintenant secrétaire général de la Confédération africaine de natation. Alors en 2009, j'ai eu à intégrer la FINA en tant que membre de la commission médicale, puisque je suis médecin. Et de 2009 à 2013... 2009-ben kerültem a FINA-ba, mint az orvosi bizottság tagja, mivel orvos vagyok. 2009 és 2013 között ebben az orvosi bizottságban tevékenykedtem. 2013-ban kerültem a FINA büróba. Ez éppen a 2012-es Nairobi kongresszusunkat követően történt, ahol az új elnök, Sam Ramsamy került a konföderáció élére. Na és így 2013 óta vagyok a FINA-nál, és ez a második mandátumom lesz a büróban, tehát 8 évet tölthetek itt. Et ça va être mon deuxième mandat dans le bureau de la FINA, donc je vais sur mes 8 ans au niveau du bureau de la FINA. Ça c'est très difficile. Ez nagyon nehéz. Olyan dolgokat feszeget tudja, ami számomra gyakran problémát jelentett. Tudja, a sportban sokszor az ember nagyon sportos, de a protokoll megkövetel bizonyos dolgokat. Sok ember például Szenegálban meglepődött, engem nyakkendőben látva, amiben sosem láttak addig. Mikor ilyen versenyeken vagyok, bizony nyakkendőben jelenek meg, de az ember alkalmazkodik mindenhez, és ez is fontos a sportban. Amore, le divertie e nelle Arabilla, too much. Boinha desafio e demais. Je t'aime, mi amore, le divertie e nelle Arabilla, too much. Boi tudo bien fait, na paz. Il faut prendre des décisions. On les prend quand il faut les prendre. Döntéseket kell hozni. Akkor kell dönteni, amikor a helyzet megkívánja. Alapvető a sport érdeke, a mi sportunk érdeke, és különösképpen az afrikai úszás érdeke. Úgy vélem, ez az, ami minket mindig is vezetett, tehát ez számunkra sem újdonság. Már kiskoromban is hoztam döntéseket az úszás fejlődése érdekében. Mára odáig jutottam, hogy a véleményemnek nagyobb súlya van, mint korábban. Influer de façon notoire. Due to my role, I have been to many masters events before. But what I have seen at the Alfred Hadjos pool on Margaret Island has exceeded all expectation. We saw package stand and full house event at water polo group round match. Teams were playing in front of 5,000 spectators, not even talking about the final. Je pense que la famille, c'est toujours la... Úgy vélem, hogy a család mindig diszkréciót érdemel, ha szabad így fogalmaznom. Az emberek gyakran nincsenek képben velem kapcsolatban. Jól lehet, én már 4 éve a finálnál vagyok, de gyakorlatilag senki nem tudta. Igen, ez inkább a diszkréció általános értelemben. Úgy gondolom, hogy még családi szinten is vannak, akik, ha lehet így fogalmazni, sokkal híresebbek, akik sokkal fontosabb pozíciót foglalnak el. Nem feltétlen a FINA tagsága az, amitől elszáll az ember. Si on pourrait dire célèbre, qui occupent des postes beaucoup plus importants, qui font que c'est pas le poste de membre de la FINA qui peut faire monter la tête à quelqu'un. Par exemple, vice-président de la Banque mondiale, par exemple, directrice, première directrice d'une banque, de la plus grande banque nationale au Sénégal. Például a Világbank alelnöke, például az egyik legnagyobb szenegáli bank igazgatónője, egy pamut társaság igazgatója,
például, vagy egy nagy informatikus. Tehát úgy gondolom, hogy ez egy környezet, amely azzá tesz, amik vagyunk. Édesapánk azt tanította, hogy legyünk valakik az életben. Tudja, valaki azt mondta, a csúcsig eljutni lehet egyszerű, de ott maradni az már egy kicsit nehezebb. Álmodni róla, hogy a következő évben is ott leszünk, ez a legfontosabb dolog. Amit csinálunk, azt szenvedéllyel tegyük, és hogy legyen más is, ami motivál minket. És ez is egy jel, hogy mondhassuk, hogy sportolni és közben tanulni lehetséges. A testvéreim brilliánsak voltak, világbajnoki 8. hely karatéban például. C'est certainement ça le plus important, c'est de faire ce que nous faisons par passion. Et nous avons autre chose qui nous motive. Et ça, c'est aussi un signal pour dire que faire le sport et les études, c'est possible. C'est possible. Et même dans le domaine du sport, mes frères étaient brillants. 8e mondial de karaté, etc. etc. Desafio e demais. Je t'aime, mi amore, me diverti e nelle Arabi là, too much. Boy, tout bien fait, la paz. Il faut qu'on repasse, parce que quand je dis repasse, tous nos dirigeants avant, nos dirigeants sportifs et même nos dirigeants politiques ou autres, étaient de grands sportifs. Haladnunk kell. Amikor azt mondom haladás, akkor ide értem, hogy korábban minden vezetőnk sportolt. A sportvezetőink, a politikai és más vezetőink is nagy sportolók voltak, mert a sport integrálva volt az iskolarendszerbe. Híres gimnáziumokban voltak a legnagyobb sportolók. 2 gimnázium csapatainak összecsapását nézni egyenértékű volt a sportág nemzeti válogatottjai által vívott döntővel. Csak az emberek nem ugyanabban a csapatban voltak, viszont ugyanazok az emberek voltak. Korunkban újra meg kell találni a sportot az iskolában. Például az úszást tanítani kell az iskolákban, mint ahogy meg kell tanulnunk olvasni, meg kell tanulnunk számolni, meg kell tanulnunk írni, és meg kell tanulnunk úszni. Szerintem nagyon fontos, hogy sportoljunk és tanuljunk. Et ça, je pense que c'est important, de façon plus globale, c'est important de faire du sport et des études. Je ne suis pas trop regardant dans le passé, mais je ne pense pas. Je pense pas. Nem vagyok túl a múltra visszatekintő. Tudja, több kedvem van tervezni. Azt gondolom, ami történt, az inkább jó volt. A hitünk is, de talán nem a hit, hanem a szülők általi közvetítő jellegű oktatás, akiknek mindig meg kell köszönni, mert hogy eljutottunk erre a szintre, az nagyban nekik köszönhető. Qu'il faut toujours remercier, parce que si nous sommes arrivés à ce niveau, c'est bien à cause d'eux. The greatest achievement is that the FINA World Championships and the FINA World Master Championships turn out equal. Organizer and athlete fight with the same enthusiasm to bring out the very best. There are still 2 days to go, and I don't want to say too many things beforehand, but I can already tell you that I have never seen such great FINA World Master Championships. Le but en tant que sportif, je me rappelle, un journaliste m'avait interviewé il y a 30 ans, et il me disait, vous A arrêtez sport kapcsán a cél. Emlékszem, egy újságíró azt kérdezte tőlem 30 évvel ezelőtt, hogy mikor fejezem be a karrieremet. Azt feleltem, amíg a vállaim és a lábaim lehetővé teszik, folytatni fogom az úszást. Ezt mondván nem tudtam, hogy 30 év elteltével még mindig világbajnokságon leszek, továbbra is az úszás megszállottjaként. Kazányban volt szerencsém még érmeket is nyerni. Itt a színvonal sokkal magasabb, hiszen 3-szor annyi résztvevő van. A 30. helyen állok, és boldog vagyok, hogy megélhetem itt ezt a szenvedélyt. És most, mint vezető az álmom, hogy holnap bajnokok születhessenek, és a bajnokok Afrikában készülhessenek fel. Afrikában születhessenek, formálódhassanak. Bajnokok vannak köztünk, de ők is végül Európában vagy az Egyesült Államokban kötnek ki, hogy a kevés afrikai érmesekké válhassanak. Tehát ez az álmom, igen, hogy legyenek afrikaiak, akik Afrikában készülnek fel, és akik jó eredményeket érnek el.
A másik álmom, hogy az úszás minden ága fejlődhessen, hogy egy napon úgy játszhassuk a vízilabdát, ahogy a focit. És ha ez az álom megvalósulna, az igazán csodálatos lenne. Je rêverais que l'on joue au waterpolo comme on joue au football un peu chez nous. Et ça, quand on aura atteint ce stade-là, je pense que le rêve sera extraordinaire. Don't need translation. Köszönöm Budapest, köszönöm Balatonfüred. Na brandura e calmaria, nós amor tá bem descansado, disse luta e resistência para sobreviver nessa tormenta. Na brandura e calmaria, nós amor tá bem descansado, disse luta e resistência para sobreviver nessa tormenta. Je t'aime mi amore, me diverti e nelle Arabi là, too much. Boinha desafio, e demais. Je t'aime mi amore, me diverti e nelle Arabi là, too much. Boi tudo minha filha, na paz. Va pas la rukuye mobiliko di ofonye hilene la muluku moso inde buruye kodoyini sanka noi kana wakanto ede la muluku moso yo sakene moso. Je t'aime mi amore, me diverti e nelle Arabi là, too much. Desafio, e demais. Je t'aime mi amore, te diverti e nelle Arabi là, too much. Boi tudo minha filha, na paz. Je t'aime mi amore, te diverti e nelle Arabi là, too much. Chérie, ne vis pas. Je t'aime mi amore, te diverti e nelle Arabi là. Na paz.